Elment a faszomba, ezt hozzafarenek üzenem. Hát nézzék meg ebben kis kolifincsiabb alakok, nézzék meg. Gyere kocám, gyere. Na mi van? Jaj, Nigetszumon, előttem áll a tiszát. Azért korral basztam meg, ma reggel modében. Csak a farkamra kell vigyázni, gyerekek, csak a farkamra. A faszom olyan, mint egy hilti. A faszom olyan, mint egy hilti. Jaj, a szekrényem van. Be van építve a szekrény. Egy gomnyomát csak így jön. Nézzék meg, elment a valóvilág a faszom, mert most vettem 15 000-ért a kanapé. Na, mi a meccsel? Égtél a királyvet, mint a személytombon én. Mi van? Süt a nap, minden van. Most tettem meg egy kis zsírvapogátját, jó gyerek. Romlik a csirgaforrát a hűtőbe, jó gyerek. Hát dobálom a konzervákat kifele. Jó gyerek, mi van veled? Nézzék meg, hogy jön az édesanyám, most kukázott egy kis szalonnát. Megvonom a sorba, de vörös hagymával, jó gyerek, jó ízletes. Jaj, jó. Utolsó, hogy tetoválásodat, more. Itt van a tetoválást, jó gyerek, mi van veletek, hülye? Psycho Béla. Elvett a faszomba, Psycho Béla. Jó gyerek, nézd meg, jó gyerek. Ez tényleg hajléktalan. Jó gyerek. Fel vagyok vagdolva, jó gyerek. Mit a vagdoltunk? Jó gyerek, mi van jó gyerek? Fel vagyok vagdolva, ne? Jaj. Izére műtöttek el, tüzérbajas tudtam, jó gyerek. Kivették még a gigámot is. Látod, itt van-e? Jó gyerek, jó.